Nem tudhatom, hogy másnak a tájék mit jelent. De tudom, hogy a tájék Radnótinak mit jelent. És tudom, hogy Radnóti nekem mit jelent, és tudom, hogy én anyámnak mit jelentek. És tudom, hogy anyám apámnak mit jelent, és tudom, hogy apám a tájéknak mit jelent, és tudom, hogy a tájék nekünk mit jelent, és azt tudhatod te is. Itt szakadt rád a hajnal. A kezdet. A szépség. Az ész. Az érzékenység. A gyógyszerérzékenység. Itt születtél a kórházban, úgyhogy annyival tartozol neki, hogy ha már itt is végzed, nem mész messze. Én azt mondom, legyél orvos, Feri. Akkor, ha beteg vagy, sem kell messze menned, és lesz köpenyed, meg szikéd a pénznek hála. Aztán százezreket és milliókat fogadhatsz el hála pénznek. Ismerheted az összes fájdalmat, így nem kell félned tőlük, és az összeset együtt majd szépen legyőzzük. Ne menj el, akkor svéd orvos leszel nagyon gyorsan, vagy norvég, vagy finn. Itthon meg csak akkor leszel, ha véletlenül itthon vagy, Szabin. Egyszer minden rossz véget ér, Feri, de nem kell, hogy minden rossz véget érjen. Itt legyél orvos, és akkor megtudhatod, hogy hányan fognak meghalni rákban aznap, mikor feltalálod az ellenszert, de csak nézd meg, együtt ebből a menhelyből menhelyet csinálunk, ahol érzed, hogy a nap is besüt a kórterembe. Aztán meg a Zsófi átmegy, és minden nap hinti a port a szemedbe. És ha elfogy a kolbász a kerítésből, akkor majd a faszodat karikázzuk bele a vasárnapi húslevesbe. Itt még a vakbélgyulladásos is magába száll. A WC tükörben szemében kutat. A lépcsőfordulóban közönykaszál, nyöszörgő, zsibbat titkokat. Nem tudja a jó nép, mit lehet, mit nem lehet, siralmas a korkép, ijesztő a látlelet, megélünk még pár telet, de tavaszt már egyet sem. Persze, Feri, akit kis hián a sírású betemet, csinálja az élőhalottból járóbeteget. Menni vagy nem menni? Ez itt a kérdés. Hogy húzz el a vérbe, már régen nem sértés. Vagy a dokonyomorultakban leszek celeb. Vagy nyúlcipőt veszek és lelétzelek. Magyarország egy szabálytalan paralelogramma. Ha para dolgokat keresel, itt találsz és mérheted őket paralelogramba. De engem ez az ország akkor is mindig megvesz kilóra, mert bár időmértékes az itt maradásom, és nagyon ketyeg az óra, az biztos, hogy miután az országból kitűztem, vagy még időben visszafutok, vagy visszafutok az időben. Magyarország a lelkemből ledarált horcrux, amiért egy egész történelmen át hol harapsz, hol rux. Nem mozoghatok a földrészem részeim, mert engem ide kötnek az emlékeim. Én vagyok, akinek kint túl nagy lenne a honvágya, mert én vagyok a leges, legnagyobb hongyáva, aki azért küzd, hogy odakint ne váljon hangyává, mert igenis számít, hogy itt otthon vagy. Ha negatív vagy, és neked teljesen üres a félig teli pohár, akkor töltsd tele gyümölcspálinkával, és szépen itt dogálj, hisz itthon mindenki azt piál, mert itt a legjobb a fesztivál. Ez csak maradásra predesztinál. A múlt szombati parti óta mellettem te lehetsz a legnagyobb patrióta. Ne hagyd a nyelvet, ne hagyd mindent. A tanácskozó fák közül mind ent. A liget meg csak olyan tré, fás. Vagy ha kivágták őket, már csak félfás. Mindennek van fele. Felelete. Fél élete. Amit odaadjon. Vagy elvigyen innen. Elmegyek, elmegyek, hosszú útra megyek, mert a zokogásból meg nem ebédelek. Jó szél fúj, de a büdös kurva anyját. Nem én vagyok közönyös, hanem az egész világ. Ha elmegyek, azzal összekeverek egy kártyapaklit. Ha elmegyek, fölöslegessé válnak a kis ágyamnál énekelt népdalok, de a számat azt rátok hagyom, így lesz belőle szájhagyomány. Rátok hagyom még Budapestet, de ha esetleg visszajönnék, visszakérem, de éppen, és észreveszek ám minden apró változtatást a legutolsó építkezésen. Ha elmegyek, az egyik énem az itthoni 19 marad, a másik az egyik hián 20 lesz, és kint törekszik tovább. Ha elmegyek, akkor elhagyom a leendő családom, mielőtt találkoznánk, és gyerektartást sem kell fizetnem. Ha elmegyek, hazaküldöm a már fölös közös emlékeimet, ti meg utánam küldhetitek postafordultával az identitásom. Ha esetleg visszajönnék, azzal a paklit az eredeti sorrendbe visszakeverem. Elmegyek, elmegyek. Ha elmegyek, az összes rossz cipőmet kapják vissza azok, akiktől megörököltem őket.
Ha elmegyek, a kábító fülbesuttogásom ritmusát ráhagyom a lányra, aki utoljára jön föl szűk albérleti szobámba. Ha elmegyek, a felgyülemlett BKV tartozásomat a BKK-ra hagyom. A csekkek ott vannak egy régi albérletemben kitapétázva a WC-falon. Ha elmegyek, én már csak kerti lecsó partizni jövök vissza nyaranta, meg menő ajándékokat hozni télen. A szívem persze mindig kicsit itt maradna, de hát odaállt lenne a kondigépem, az LCD TV-m, meg a havi bérem. Szóval vagy nélkületek élek, vagy veletek halok éhen. Eddig 10 000-ért csináltad, most 20-at kapsz érte, de 5-öt visszapörgetsz belőle nekem. Ha nem vagy számlaképes, én megszerzem neked áfa plusz 10%. Tehát 20 000-nek a 27% az 5 400, tehát 25 400-nek a 10% az 2 540, maradt 17 460, mínusz az 5-öske nekem az 12 460, meg akkor ki kéne számlázni a múltkoriakat, meg be kéne szállni a terembérbe, és nem készpénz, átutalás, 60 napra. Tudod mit? Adok egy 1000-est, meg 4 vonaljegyet, és felejtsük el az egészet. Jó lesz így. Sumáját írom világválságnak, szomorú lett a vidám vasárnap. A szemem csukva mindenki másnak, mi értelme a nekrológírásnak? Menni vagy nem menni? Ez itt a kérdés. Hogy húzz el a vérbe, már régen nem sértés. Vagy a dokonyomorultakban leszek celeb, vagy nyúlcipőt veszek és lelétzelek. Menni? Vagy maradni? Enni? Vagy harapni? Hennyi? Vagy falatnyi? Az itt a kérdés. Állni? Vagy haladni? Adni? Vagy nem adni? Nyalni? Vagy nyalatni? Az itt a kérdés. Summáját írom világválságnak, összedőlését az kártya várnak, azaz követő a csarkodásnak, általánosult álságoskodásnak. Egyre több a csótány. Egy csomót látom. Nem el, hanem visszafoglalják az országot. Elszaporodott itt az ember, de csak ideiglenesen. De nem fognak elhízni ezen a hideg híglevesen. Hittel telített a sok ellehetetlenített, hát ha hiteltelenítető. Hittel telített a sok ellehetetlenített, hát ha hiteltelenítető. Hittel telített a sok ellehetetlenített, hát ha hiteltelenítető. Akinek hittel nincsen foga, az ne nevessen. Aki nem dolgozik, ne is egyék. A létezésed az non-profit. Futás közben nincs menedék. Az nem kerekesszék, hanem tolókocsi. És ha nincsen kéz, akkor nincsen csoki. És ha nincsen pénz, akkor nincsen doki. Itt egyből is nincsen itt mindenki csoki. A halott diák a jó diák, mert nem eszi meg a flódiát. A tüntetésre lógniát, meghalt, de kap egy glóriát. A halott diák a jó diák, mert nem eszi meg a flódiát. A tüntetésre lógniát, meghalt, de kap egy glóriát. És halljon meg az is, aki hülye. Vagy csak tegyük fel őket a YouTube-ra. Aztán röhögjünk együtt a nyomorultól, mert együtt érezni az túl durva. Előbb fekszem ki együtt vérezni a műútra. A kiskukac jól tanul, milyen profán, férges lettél szótlanul, mint a gyümölcs a fán. Világvége, végállomás, kiszállás, egy percig nézz a szakadékba, tanulságos kilátás. De a kordonon ugyan kilépál. Nem érvényes ide a bilétár. Odabent tök mindegy, kinéz rád. Az vagy farkas lesz, vagy hiénák. Ez nem sziréna, hanem szirénák. Na mutasd meg gyorsan a vénád. A mentő, érted, jön a rendőr, meg érted. De a mentős is vércív, múltkor tetten értem. Te vagy az, demokrácia. Nem számítottunk rád, szia. Az asztalon maradt még pár pia. Csak hadd figyeljek erre a nácira. Szóval kérlek, a tolerancia. Ne legyen képmutatásteli póz. Romkocsmába merengő pátos. Légy szíves, négy szem közt se zsidóz. Négy szem közt se cigányoz. Ne legyen képmutatásteli póz. Romkocsmába merengő pátos. Légy szíves, négy szem közt se zsidóz. Négy szem közt se cigányoz. Ne legyen képmutatásteli póz. Romkocsmába merengő pátos. Légy szíves, négy szem közt se zsidóz. Légy szíves, négy szem közt se zsidóz. Négy szem közt se cigányoz. Ne legyen képmutatásteli póz. Romkocsmába merengő pátos. Légy szíves, négy szem közt se zsidóz. Négy szem közt se cigányoz. Tudom, magyar vagy, nem turista. Hanem fekete munkás. Aki hotdogot árul, meg metroárkotás. Elmosogat és nightclubba hív. Annyira olcsó, hogy az már karitatív. Mennem kell, egy amerikai turista hív. Vagy náci leszel, vagy kommunista, ich habe kein Freund, tovarisch nista, ennyi a lényeg, innen már tiszta, választanod kell. Csótány, vagy giriszta, itt ember embernek farkasa,
Itt farkas, farkasnak embere. Itt farkasnak ember a farkas embere. A farkas embernek a farkam se verem be, a farkas verem be. Aki másnak vermetás, az nem a sírásról, hanem a korlátolt felelősségű társ. Te meg nem látsz ki a sírásból. A nyakamra dobom, mint egy sálat, jól áll nekem az önsajnálat. Kiábrándult komor kedélybeteg. Kimélt a gyomor fekélyedet. Elment az eszed. Hát magadat eszed. Nem bírod lenyelni, és már is a lábadat szeded. Ahhoz bélflórát kéne tenyészteni, hogy magadat meg tud demészteni. Mert romlott vagy. Úgyhogy itt egy savanyú borka, meg egy sportszelet, azt kívánom neked jó szelet. Menni vagy nem menni? Ez itt a kérdés. Hogy húzz el a vérbe, már régen nem sértés. Vagy a dokonyomurultakban leszek celeb, vagy nyúlcipőt veszek és lelécelek. Sok erős gyökér, meg nem jelent erős gyökereket. Ott a hazád, ahol tartod a Pilinszki kötetedet. A pultos itt pofát vág, és a buszsofőr megfeje, és már nem is remélet, hogy tested is majd e földbe süllyed el. Elkeseredettségünk, de jó nagy, jó táptalaj a depressziónak, teljes hiánya emberi szónak. Ne kívánj ilyet saját embriónak. Én ide akarok gyereket, hogy az unokám is tudjon magyarul. Ide akarok gyereket, hogy az unikumtól tilthassam el holnap, akkor is, ha ma tanul. Én ide akarok gyereket, hogy szép magyar lányokat, a legszebbeket mind közül a képzelete akár pucéran is lefessen. Ide akarok gyereket, hogy a példaképe a nemecsek vagy a boka lehessen. Ide akarok gyereket, hogyha nagy művész válna belőle, akkor se ronthassa meg őt a világhírnév. Hogy ne kelljen megküzdeni az társággal járó kényelmetlenségekkel, amiket ugye én sem bírnék. Ugyanakkor megtanuljon küzdeni, és teher alatt nőjön, mint a pálma. És hogy egy pálma neki is a távoli tengeri nyárhangulatot hozza be, ha télen esetleg kicsit fázna. Akkor csináljunk ide gyereket. Legfeljebb majd nem lesz mit ennie. Csináljunk ide gyereket. Legfeljebb majd a saját ruháinkba járatjuk őt. Csináljunk ide gyereket. Legfeljebb karácsonyra semmit se kap, de abból se a legjobban. Csináljunk ide gyereket, legfeljebb minden reggel hozunk egy kutyát a menhelyről, este meg elkergetjük, hogy ne kelljen etetni. Csináljunk ide gyereket, legalább lesz, aki törlesz-e a diákhiteledet. Csináljunk ide gyereket, de ha kicsit később csináljuk, akkor még nagyobb lesz az esély, hogy még 25 éves kora előtt meghal egyikünk, és akkor jár neki az árvasági ellátás. Ha mindketten meghalunk, akkor... Jackpot! Olyan gyereket akarok csinálni ide, aki azt mondja, kicsi vagyok, székre állok. A székről az eget nézem, akkora nagy ember leszek, nem jön rám a mehetnékem. Kicsi vagyok, székre állok. A székről az eget nézem, akkora nagy ember leszek, nem jön rám a mehetnékem. Az elvágyódás időtlen. De az álmodozásból kinőttem. Puskát csinálok. Nem csúzlit. Hogy jó-e itt, az rajtam múlik. Tudom, hogy folyton csúszik az átutalás. A bank sarcolja a tök üres számlát. Az élet egy biztosítási csalás. Rajtad az összes portás átlát. De hát hadd csúszol. Hadd csaljon. Te is túl vagy már néhány csaláson. Nézd bele a végtelenbe. A szivatás az élet rendje. A jó hír az, hogy te meg ember vagy. Ordíthatsz. Te vagy a tengernagy. Viharos az óceán. Te meg mint a porcelán. Megszelidíted a villámokat. Szólj be, ha átvera. Boltos. Szólj, ha a kalauz. Bunkó. Szólj be, ha fáj, ha be. Szólni mu. Száj hát. Ciki bele. Szólni de. Fontos. Szólj be, ha átvera. Boltos. Szólj, ha a kalauz. Bunkó. Szólj be, ha fáj be. Szólni mu. Száj de. Ciki. Bele. Szólni. De fontos. Hívd ki a mentőt, hogyha a néni elájul. Vidd fel a babakocsit egyedül a lépcsőn. Szólj a csibészre, ha a szoknya alá nyúl. Nem vezet, aki megivott már 4 sört. Hívd ki a mentőt, hogyha a néni elájul. Vidd fel a babakocsit egyedül a lépcsőn. Szólj a csibészre, ha a szoknya alá nyúl. Nem vezet, aki megivott már 4 sört. Hívd ki a mentőt, hogyha a néni elájul. Vidd fel a babakocsit egyedül a lépcsőn. Szólj a csibészre, ha a szoknya alá nyúl. Nem vezet, aki Na gyere, döntsd el, hogy sört, vagy inkább bort innál. Beverünk utána egy jó giroszt az árkádok alatt a Corvinnál, ott, ahol 25 éve az elsőt ettem. A görög megöregedett, ma már a fia van ott helyette. Férfiként kérem a fiútól, akinek az apja az a bácsi, akitől kisfiúként kértem. Aki annyi idős volt akkor, mint én most, amikor a város legjobb giroszáért, mint fölföldobott kő, visszatértem.
Szóval ne játszd, hanem éld a szeplőtelent. Magyar vagy, aki a semmiből valamit előteremt. Magyar. Ez még egy magyarral szemben is előnyt jelent. Embernek születtél, miért lenne ritkaság, hogy a tükörből egy hétköznapi hős néz vissza rád? Embernek születtél, miért lenne ritkaság, hogy a tükörből egy hétköznapi hős néz vissza rád? Embernek születtél, miért lenne ritkaság, hogy a tükörből egy hétköznapi hős néz vissza rád? Használjátok a szám és színkódokat, keresse meg mindenki, akinek nincsen térképe, az keressen olyat, akinek van térképe, és kövessétek Városi Ferenc életútját, 7 percetek van átérni a következő helyszínre. Sok szerencsét! Kinek van térképe? Nekem van. Kinek van térképe? Kinek van térképe?